Üdvözlöm a kedves nézőket! A mostani videóban a fólia sátorba fogunk bemenni, és megnézzük, hogy mi van benne. Nem tudom, ez mennyire látszik, ezek mind avokádó magok. Ezeket időnként öntözöm, de néha kiszárad, most is meg kell. Hát némelyik ugye kikelt, nagyobb. Avokádó oltványból van 3 darab. Ennek a fajtának az a neve, hogy lila. Ebben az érdekes, hogy bírja a -9-ig elvileg, hogyha már nagy a növény, úgyhogy ezt pedig úgy hívják, hogy Joey. Ez Amerikából jött. Eléggé jól néz ki szerintem. Gyömbér. Itt ez is egy avokádó, ez egy kicsit gyengekedik, úgyhogy ezt nem mutattam be. Egy kicsit rossz volt a gyerekkora, mondjuk így. De majd talán helyre jön. Citrom. Ez pedig a papaja növény. A papájára azt kell tudni, hogy fiú és lány virág kell ahhoz, hogy teremjen a növényünk, és nem bírja a hideget, nem bírja a fagyot, tehát 0 fok fölött kell tartani télen is. Ezt érdemes emiatt vagy valami pincébe, vagy valahol áttelepíteni, bár ott nincs fény, tehát a fényt is igényli elvileg, tehát hogy kicsit macerás itt Magyarországon, de minél macerásabb, annál nagyobb a jussa. Ez a babesz. Babi. Babika. Ez egy papaja hidegtűrőbb változata, ami azt jelenti, hogy 15 fok alatt is tud nőni, de a fagyazás se bírja. Talán -1-2, de az a nagyon legalja. Köszönöm a figyelmet, ez volt az USD, a Zone 7-as hungáriás üvegházas valipinis projekt, bemutatás, növények, üvegház, körbemenés. Remélem, hogy sokat tanulhattatok tőlem. Kellemes napot!